Romoskövi András vagyok, Borjádi Zrt. Állattenyésztési ágazatvezetője. Jelenleg 500 tehénnek a tartásáról és a növendékének a nevelésével foglalkozunk, és 2000 hektáron gazdálkodunk az állatok ellátásáról. Napi 16 000 kg tejet termelünk, amiből a Hol nem volt farm prémium termékei készülnek. A megtermelt tejünket egy sőrendszeren keresztül juttatjuk át a tejüzembe, ezáltal nincsen felesleges ökológiai lábnyom, és nincsen sok száz vagy akár 1000 kilométeres szállítás is. Állataink tömegtakarmánybázisát növénytermesztési ágazatunk biztosítja 100%-ban, így nem kell a takarmányokat hosszú kilométereken keresztül utaztatni, hogy az állatok elé kerüljön. A tehenészetben keletkezett szerves és síktrágya, mint melléktermék, a szántóföldekre kerül vissza, ezáltal is a szántóföldek tápanyagát visszapótolva és a tápanyaggazdálkodást segítve. Mind a tehenészetben, mind a tejüzemben odafigyelünk a megújuló energiaforrásokra, ezért napelemrendszerek vannak felhelyezve mind istállók, mind a tejüzem tetejére. A jövőbeni terveink a tejtermelésünk tovább növelése, ezáltal gazdaságosabb termelés elérése. Ebben segítségünkre lesz a jövőben mind a modern, precíziós és automatizált technológiák bevezetése.